Garfield. Magyar hangok: Kerekes József, Cvetkó Sándor. Magyar szöveg: Nagy Péter. Hangmérnök: Hidvégi Csaba. Vágó: Horváth István. Rendezőasszisztens: Szász Andrea. Gyártásvezető: Rába Ildikó. Szinkronrendező: Ulman Gábor. Producer: Kovács Zsolt. A szinkront az RTL Klub megbízásából a Synchron Systems készítette. A gonosz mérleg. Hű, napok óta nem láttam Lizt. A sziámi macskák legjobb. Garfield, nagyon sápatnak tűnsz. Áj, már megint kezdi. Nem lenne egyszerűbb simán randizni vele? Ne segítsek tartani a stetoszkópot? John, Garfield makkegészséges. Látod, ő tudja. Persze, ha nem vesszük figyelembe a súlyát. Értesz is te hozzá? Erről jut eszembe. Ideje megmérni, hogy állunk ezen a téren. Még 1 kiló és targonca kell majd ehhez. Hé, az ilyen megjegyzéseket nekem kéne elsütnöm. Veled fogom felavatni az új csúcs technológiás állatmérlegemet, Garfield. John, beállítanád a túlsúlyos macska üzemmódot? Túlsúlyos macska, ahogyan kérted. Szállj le rólam, te túlsúlyos tésztafaló szörnyeteg! Jaj! Ez az izé beszél, meg kiabál, na meg bunkó is. El is felejtettem. Ez egy beszélő mérleg. Gyere vissza, te zsíros bödön! Még nem végeztem veled! Jézusom! Garfield súlyosabb, mint hittem. Ez szerint most rögtön fogynia kell 2 kilót, lehetőleg még a hét végéig. Na és ha nem? Akkor nem tehetünk mást, mint hogy elküldjük a macskaparkba. A macskaparkba? Ez jól hangzik. Masszázsok, hosszú alvások, aztán még masszázs, meg még egy ott kis majd alvás. szigorú diétára fogják. Aztán pancsolás, meg egy jó kiadós szundi. Szigorú diétára fognak. Az ilyen diéta mellett ugye még ehetek lazányát, pizzát, meg rizses húst, meg szalonnába göngyölt szalonnát. Itt egy kis film a helyről, amiről beszélek. Üdvözöljük Megi Macska Parkjában, a világ legnépszerűbb szanatóriumában lusta, hájas és pimasz macskák számára. Mielőtt Hektort elhoztuk a macskaparkba, napi 12-szer zabálta tele magát. Tök János olyan takat lett, hogy amikor át akart menni a nappaliból a konyhába, hívott egy taxit. De hála Megi Macska Parkjának ez az egész már a múlté. Nézzék csak meg Hektor, tehát nem tűnik egészségesnek és életelireg. Megi Macska Parkjában kedvencének szigorú edzéstervet és diétát dolgozunk ki. Garfieldot nem küldhetjük ilyen helyre. Igen, hallod? Végre egyszer igaza van Johnnak. Vagy lead 2 kilót a hétvégére, vagy vár rá a macskapark. Tessék, vidd magaddal a mérleget, hogy figyelhessd a fogyását. Igyekszem lefogyasztani. Szerinted menni fog Garfield? Garfield, az Liz ebédje. Hé, ettől a sok edzés látványától megéheztem. A vacsora előállt, Garfield. Lazányát és bordát kérek kínai kajával és csokikrémes sütivel, és marhasültet marhasült körettel, és a repeta adagomnak a repetáját is, és... Hé, ez mi? Jó étvágyat a salátalevélhez. Pedig én ételre számítottam. Szigorú diétára fogtam, ahogy mondtad, Liz. Tudod, ez a kóró nem is olyan rossz, ha leöntött tejszínhabbal meg csokikrémmel. Visszahívlak, Liz. Nézzük meg, hogy állunk most. Hé, te 1 kilót híztál. Szép munka, dagikám. Még néhány kiló és lassan külön házszámod lesz. Látod? Így már 3 kilót kell leadnod. Majd reggel izgulok miatta. Mivel érhetném el, hogy komolyan vegye ezt az egészet? John nem küldene engem abba a macskaparkba. Még ha meg is tenné, csak nem lehet olyan rossz. De... Nem lehet olyan rossz.
Nem lenne. Engedjenek ki, kérem! Engedjenek ki! Semmi keresni való itt. Az egész egy tévedés, kérem! Nem vagyok túlsúlyos. Nekem csak túlságosan vastagok a szőrszálaim. Én a helyedben nem csapnék ekkora zajt. Szadi nővér nem tűri, ha félelmünkben kiabálunk. Szadi nővér? Ne is akar tudni, hogy mit tett legutóbb egy hájas macskával, aki panaszkodott. Mit tett vele? Hát mondjuk úgy, hogy én voltam az. Ne! Segíts, John! Vagy inkább valaki, nem kétbalkezes. Segítség! Várjunk, össze kell szednem magam. Ez a Szadi nővér csak nem olyan szörnyű, mint ahogy mondja. Hol van az új dagadt macska? Na jó, mégiscsak lehet olyan szörnyű. Hát itt vagy. Ha nem! Csak nem perikoltoztál itt az imént. Én? Dehogy. Csak a jódlit gyakoroltam. Komolyan, hallgassa. Rendesen gatyába rázunk. Tessék, itt a vacsora. A vacsora jó? Remélem szereted a borsót. A borsót? Persze, hogy szeretem a borsót. Tessék, a borsó. Egy szem borsó. Hát ez egy elég kis borsó. Megtennétek, hogy elfordultok? Nem akarom, hogy lássátok, ahogy elsírom magam. Edd meg! Elég lesz most a fele, a maradékot pedig majd otthon enném meg. Edd meg! Amint befejezted, kezdjük a gyakorlatokat. Amint befejeztem? Jól van, hát akkor hozzálátok. Gratulálok a szakácsnak. És most kezdjük a gyakorlatokat. Hé, várjunk! Előbb meg kell emésztenem ezt a rengeteg ételt. Fel és le! Fel és le! Fel és le! Fel és le! És így tovább, amíg van még benned szófla. Ne, most arra már csak fogytam 2 kilót. Bocs, haver, de még mindig hájas vagy. Gyorsabban, ennél még a nagyanyám is gyorsabban fog. Fogadok, hogy a nagyanyját is pontosan így kínozná. Most már csak fogytam valamit. Nem hallottad, mit mondtam, Dumbo? Még mindig hájas vagy. Gyorsabban! Ó, anyám! Gyorsabban! Gyorsabban! Mi nagyon nem szeretjük a lógósokat. Mit keresek én itt? Miért csinálja ezt velem? És miért van minden fekete-fehérben? Mostanra tuti fogytam valamennyit. Megint te vagy, Dagi? Így van, zsírosabb vagy, mint valaha. Még az árnyékod is nehéz. Olyan dagadt vagy, hogy nem te kerülöd meg a házat, hanem a ház kerül meg téged. Hé, elég a sértésekből. Olyan dagadt vagy, hogy mikor rálépsz a mérlegre, az csak annyit mond, hogy szép sorjában emberek. Olyan dagadt vagy, hogy mindkét csuklódra kell egy óra, mert más időzónában vannak. Ne félj, Garfield, barátok közt vagy, sőt, az összes barátod itt van. Egy barátomat sem látom. Itt vannak a barátaid, Garfield. Pizza, fagyi, süti, torta, sajt, marhasült, na meg persze a lasagna. Ők a barátaid. A barátaid vagyunk, Garfield! Menjetek innen! Egyél meg minket, Garfield! Nagyon finomak vagyunk és ízlalunk! A barátaid vagyunk, Garfield! Nem, nekem le kell fogynom! Nekem le kell fogynom. Muszáj lefogynom. Nem tudom, mit tegyek, Liz. Nem tudom rávenni, hogy sportoljon.
Egy, két. John, történt valami? Csinálok pár felülést is, ha befejeztem az aerobikot. Vissza foglak hívni, Liz, azt hiszem, hallucinációim vannak. Garfield, ez hihetetlen. Már biztosan leadtál 2 kilót. Ajánlom, hogy ne sértegessen. Még mindig le kell adnod 2 kilót. Én ezt nem értem, biztosan fogytál, ez nem lehet. Ó, már látom, mi a probléma. Elhízott macskára kellett volna állítanom, és ehelyett véletlenül meglett papagájra állítottam. Veled minden rendben, sőt, lehet, hogy egyáltalán nem is kellett volna lefogynod. De nem jó érzés, hogy leadtál néhány kilót, Garfield. Garfield, miért nézel rám ilyen dühötten? Garfield, ne csináld! Hagyj békén! Segítség! Segítség! Talán üldöznöm kéne, de nekem ennél sokkal fontosabb dolgom van. Lássuk, mennyit nyomsz, Dumbo. Mi vagy te, egy elefánt? Le kellene adnod pár kilót. Le kellene adnod pár kilót. Igen, tudom, hogy ez kegyetlen, de vannak olyan bűnök, amelyeket nem lehet megbocsátani. És ha nekem sportolnom kell, azt nem hagyom annyiban.